Igen. Benne volt a flóba benne volt. Ja, igen. Majd szól. Elviszed? Majd becsurog neki legfeljebb. Majd kicseréljük a másik. Hogy mondod? Hogy mondod? Az előbb. Na lehet szabadulni. Na szabadulj most, szabaduló művész. Ki tud szabadulni? A sör! Felborul a sör! Hát ki is szabadulj. Na! Ez csak kéreti magát. Hogy szabadulsz? Gabi, elkapsz? Nehezen szabadulsz. Nehezen szabadulsz. Mondjad. Sikerült! No. Sikerült! Csak sikerül kiszabadulni. Támadjad meg! Támad meg! Támad meg, Gabi. Támad meg, Gabi! Azt még megfogad. Húzzuk a fejére neki, gyorsan! Nem szabad tanítani. Ezért büntetnek te. Majd mindjárt téged. Nézhet. Mondjad, hagyjad magad. Nehogy hagyom. Persze, aztán majd izé. Megcsaphatom vagy? Aztán majd 10 év múlva megkérdezik, hogy hogy indult a bankrabó pályafutása. Hát egy ilyen körösparti, kelet-európai pikniken. Sok rossz arcú. Ott kezdem, hol a lába? Össze van, nagyon kavarodva. Hogy kell, mama? Szabadulj! Hogy szoktad? Hogy szabadulunk? De milyen jó lett a hajam. A pink shoe. Jó, pont jó. Pink shoe. Na valaki most jön. Pink Sui. Na hol van? Tudom, hogy pályát éreztettem, mégiscsak hozzászokni kellett volna. Milyen tanulatod? Végül is. Hova ér? Hogy nem? Mondjad, bűnös oda. Akkor fennmaradsz a vizen. Ezzel. Hát most tudnék járni egyébként, fel is valamire. Na, oda menjünk el szabadulni? Kedvezményes. De akkor babysitter kellene meg. Hát minden szombatra kellene babysitter. Mius! Szia! Szia! Mius! Baba! Szia, pápá! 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 Szia! Dobjál meg puszit. Pápá! Dobjál egy puszit. Nem. Nem akarja. Nem baby te vagy már, hanem Két gyerek most egy képlenek vagy. Na, rábúzza, jobb birkozolj. Ugorj a hasára. nehogy ráugorunk, az alhasson bent. Na várjál, lassan. Eszter, visszafele.
Szia! Puszi baba! Pápá! Szia! A kis babája.